Hello, welcome to my channel. I'm Aniko. In this video lesson, you will hear a short dialogue to help improve your listening skills. The topic is family. Before listening to the dialogue, let's go over the key vocabulary. Család, family. Testvér, sibling. Öcsém, my younger brother. Szüleink, our parents. Nagyszüleink, our grandparents. Dédszüleim, my great-grandparents. This conversation is between two friends, Emily and Balint. Balint begins the conversation by asking Emily. Mesélj egy kicsit a családodról. Van testvéred? Igen, 2 öcsém van. Az egyik 18, a másik 15 éves. Beszélnek magyarul? Nem igazán, csak pár szót. A szüleink és a nagyszüleink is csak angolul beszéltek. Akkoriban nem volt szokás más nyelvet használni. Értem. És te? Próbálom tanulni. A dédszüleim még Magyarországról jöttek Amerikába, ezért érdekel a magyar nyelv és a kultúra. And now we will take a look at the sentences. We will take a look at the meaning of the sentences. Mesélj egy kicsit a családodról. Tell me a bit about your family. Van testvéred? Do you have any siblings? Testvér is sibling. It can be either a male or a female sibling. So it can be a brother or a sister. Testvéred, your sibling. Igen, van 2 öcsém. Az egyik 18, a másik 15 éves. Yes, I have 2 younger brothers. One is 18, the other is 15. Öcsém, my younger brother. Van 2 öcsém, I have 2 younger brothers. Beszélnek magyarul? Do they speak Hungarian? Nem igazán, csak pár szót. Not really, just a few words. A szüleink és a nagyszüleink is csak angolul beszéltek. My parents and grandparents only spoke English. Akkoriban nem volt szokás más nyelvet használni.
Akkoriban, at that time, back then. It refers to the past. Szokás means habit, custom, or tradition. Depending on context, szokás can mean personal habit or social custom. It refers to something that people do regularly or something that is usual in a culture or a community. Más nyelv, other language. Használni, to use. So it means back then it was not customary to use another language. In English, we can say back then people didn't really use other languages. És te, and you. Én próbálom tanulni. I'm trying to learn it. Próbálni means to try. I try, próbálom. Tanulni, to learn, to study. Próbálom tanulni a magyar nyelvet. So this is the definite conjugation. Próbálom. A dédszüleim még Magyarországról jöttek Amerikába, ezért érdekel a magyar nyelv és a kultúra. My great-grandparents came from Hungary to America, which is why I'm interested in the Hungarian culture, in the Hungarian language and culture. A magyar nyelv, the Hungarian language. Culture, kultúra. Érdekel a magyar nyelv és a kultúra. I'm interested in the Hungarian language and culture. Ezért means therefore, that is why. Érdekel valami, I'm interested in something. Dédszüleim, my great-grandparents. Jöttek, they came. Do you like my videos? Please consider subscribing and giving this video a thumbs up. Thank you. Köszönöm a figyelmet.